Tehát ez az eszköz lenne az, amivel főzni tudunk, vizet melegíteni tudunk, vagy bármit tudunk csinálni egy ilyen szituációban, áram nélkül. Tehát ez úgy néz ki, hogy van egy tartálya, ebbe bele tudom tenni az üzemanyagot, ez ugye dual fuel, ami azt jelenti, hogy kétfajta üzemanyaggal is megy. Egyrészt megy a saját üzemanyaggal, vagy folt benzinnel, tehát ezek valamilyen finom benzinek, de sima benzinnel is megy. Érdemes 100-as benzinből félretenni, mégpedig azért abból tartalékolni, mert a 100-as benzinnek nincsen semmifajta biokomponense, ami meg tud romolni, itt sokkal tovább eláll. Tehát van egy csap, ezen a csapon keresztül kijön a felpumpált üzemanyag, de úgyis be fogom majd üzemelni. Itt az égő tér fölött átmegy, felmelegszik, és utána megy bele, hogy úgy mondjam, az égő rózsába. Na, próbáljuk ki. Ezt egy kicsit, amikor megpumpálom, erre el kell csavarni, és így nyit ki a szelet. Van egy gomb, egy lyuk a végén, ezt ugye be kell fogni. És miután felpumpáltuk, a csapot egy picit kinyitjuk, és hallani fogunk egy sziszeregő hangot, hogy a nyomás alatt lévő üzemanyag jön ki belőle. Hallgassuk! Nem tudom, mennyire látszik a láng. Ugye be kell egy kicsit melegedni, és akkor szépen kitisztul. Vissza lehet venni, ugye a csappal állítom, hogy milyen intenzitással égjen. Felmelegszik, és akkor utána szépen kitisztul. Ennek semmifajta szaga nincsen, tehát nem füstöl, mivel jó minőségű üzemanyag van benne, jelen esetben 100-as benzin. Pumpálok rá egy kicsit. Így. És akkor most már látszik az, hogy nincs ez a tökéletlen égésre utaló piros lángnyelvek, hanem egyszerűen csak szépen ég. Na, remélem látszik valami, de ugye, ahogy adok neki, úgy látszik az intenzitása. Na, próbáljuk ezt ki. Mindjárt teszek egy liter vizet egy fazékba, és megnézzük, hogy mennyi idő alatt forralja fel. Tehát ott látszik, ugye ez egy réscső, nem akarok közel nyúlni, mert nagyon meleg. Ugye ott látszik, hogy a réscsőről szépen ég el a korom, ami a tökéletlen égésnek volt az eredménye. Na hát higgyétek el nekem, hogy 1 liter vizet töltöttem bele, és akkor megnézzük, hogy mennyi idő alatt fogja felforralni. 4 perc. Közben nézem, lehet, hogy rossz edényt választottam, mert ugye ennek ilyen vastag talpa van, amit még ugye ugyancsak át kell melegítenie. Úgyhogy, ja, lehet, hogy nem ez a legideálisabb, de mindegy, most már ezzel csinálom végig. Arra azért kíváncsi lennék, hogyha valakinek van hasonló edénye és kedve, hogy mennyi idő alatt készül el mondjuk egy villanytűzhelyen, egy gáztűzhelyen, adott esetben egy indukciós tűzhelyen, ugyanez az 1 liter. Ha van kedvetek, csináljátok meg, aztán írjátok le nekem megjegyzésbe, csak úgy összehasonlításképpen. Na, elértük a 7 percet, és elértük a forrást is, úgyhogy mondhatjuk azt, hogy ez 7 perc alatt forrt fel. Azért csak hajtott engem a kíváncsiság, úgyhogy egy sima régi fajta piros lábasban is melegítek vizet, és megnézzük. Indít. És megnézzük, hogy ebben mennyi időt csinálja meg. Természetesen ugyanúgy 1 liter van benne, nem azt tettem fel, amit az előbb melegítettem, hanem a csapból engedtem újra. Úgyhogy megnézzük, hogy itt mennyire van szüksége. 7 perc nekem kicsit soknak tűnt, de még egyszer mondom, tehát ki kéne próbálni egy rendes tűzhelyen, hogy ott mennyi, hogy sok, nem sok.
5 óra 5 perc 13 másodpercnél kezdett el forni a 7 helyett. Tehát igen, sokat számít a dupla falu edény. Akkor a következő az a lámpa lenne. Ez ugyancsak működik normál üzemanyaggal, folt benzinnel, finom benzinnel. Amit tudni kell róla, hogy ugyanúgy fel kell pumpálni, tehát ezt a tartályt, ami az üzemanyag tartálya, ezt nyomás alá kell helyezni, ezzel a pumpával. Majd ezt követően ott bent látszik egy ilyen piezo szikra gyújtja be a gőzt, és az a háló izzik fel. Ez egy nagyon finom, puha anyagból van, amit először le kell égetni. Azt tudni kell, hogy ez a piezo, halljátok? Ez elemmel működik, tehát figyelni kell arra, hogy egyrészt ugye ne tárold benne az elemet, másrészt meg legyen hozzá elemed. De hogyha nincs elemed, akkor ezt simán begyújtani is be tudod. Egy öngyújtóval vagy bármi mással. Na próbáljuk akkor ki. Azt tudnotok kell, hogy ezek elég régóta nem voltak beindítva, tehát kíváncsi leszek én is, hogy indul be. Körülbelül ennyit pumpálunk, egy 20-at. Érezni egyébként az ellenállásból, hogy milyen. És megkeressük ezt a gombot. Ugye ez is elkezd majd sziszegni, ahogy jön ki a gáz. Most. Be is gyulladt. Ugye ilyenkor van ennek egy ilyen kis lángja, meg egy nagyon minimális kis füstje is, de ezen kívül semmi. Tehát látszik, hogy az üveg is fenn bepárásodott, ugye a nedvesség meg kintről hoztam be, mert ez a üvegbe van. Elkezd szépen felizzani majd nem is izzik, nem tudom mit csinál ez a háló, de ez is teljesen szagmentes lesz, és füstmentes. Ilyenkor a begyújtásnál azért van ennek egy minimális füstje, ebből adódóan egy minimális szaga is, de ez később nincs. Tehát ugye most arra lekapcsolom a lámpát ezen, meg lekapcsolom itt a lakásba is. Tehát azért ennek brutális fénye van. Nem tudom mennyire adja vissza, de teljes sötétségbe, nekem le vannak engedve most a redőnyök, teljes sötétségbe is egy teljesen használható fényt ad. A kamera lámpája is le van kapcsolva. Ugye ez is szabályozható, hogy mennyire szeretném, tehát ugye visszább is tudom venni, teljesen tudok rá adni. Ugye a fogyasztása értelemszerűen ettől függ. Nagyon szuper. A teteje az melegszik természetesen, tehát arra figyelni kell, de ilyenkor már se füst, se szag, semmi nincsen. Tehát maradéktalanul elég ez a finom benzin benne. Kicsit visszaveszem. Tehát ez így most így egy normális világítást ad. Én nem mondom azt, hogy fényárba úszik az egész lakás, de egy szükséghelyzetben ez minden további nélkül vállalható, használható. Tehát egyszerűen rossz belenézni. Na jó. Tehát ennyire is vissza lehet venni, és látjátok, ha teljesen lezárom, akkor itt sötét van. Ha adok rá, nem tudom, hogy innen még vissza lehet adni, lehet, aha. Na, röviden, tömören. Ennyi lett volna ez a tütyű.
Szépen ebből is ugye a hő okozta nyomás miatt kimegy a maradék, majd ezt követően elalszik. És ez egy olyan termék, ami mondhatjuk azt, hogy bónusz termék, ugyanis az első képeken nem volt rajta, amikor itt ki volt rakva minden. Ez pedig nem más, mint egy rádió. Mondhatjuk azt, hogy ez közönséges rádió a funkcióját tekintve, hogy szól benne a rádió, AM és FM. Viszont azon túl ez egy picit több. Tehát, hogy mivel több ez, és hogy került bele ebbe a felsorolásba, azt pedig mindjárt meglátjuk. Az első és legfontosabb, hogy ennek a rádiónak többfajta energiaforrása lehet. Van rajta egy napelem, amivel, ha kitesszük a napra, akkor azon túl, hogy jól felmelegszik valószínűleg, mert nem próbáltam, tehát jól felmelegszik, azon kívül elektromos áramot termel, és a benne lévő akkumulátor tölti, amit mindjárt megmutatok. Ezen kívül lehet egy sima USB-vel tölteni, valamint kétfajta elem van benne. Itt van egy kar, mindjárt mutatom ezt is, hogy mi ez. Tehát 6 darab sima 3-ás ceruza elemmel, nem, 2-ás. Igen, 6 darab 2-ás ceruza elemmel, valamint 18-650-es akkumulátor. Az egy lítium akkumulátor, ami 2200 mAh, ugye ez tölthető kábelról, valamint tölthető ezzel a karral, amit mindjárt bemutatok nektek. Tehát teljesen mindegy, hogy merre kezdjük el tekerni, ezt elkezdi tölteni. Ugye megmutatnám én itt ezt az oldalt, tehát ha figyelitek itt a piktogramot, akkor hát nem tudom mennyire látszik, de mindegy, elkezd villogni, tehát tölti. A lényeg az, hogy körülbelül egy 1 perces tekeréssel 9 perc rádiózás lehet elérni. Ez a Midland márka, ha jól tudom, ez egy amerikai márka, kifejezetten ilyen rádiókkal, távolsági rádiókkal, valamint különböző híradástechnikai dolgokkal foglalkozik. Ez az ő rádiójuk. Ezen kívül van még rajta egy elemlámpa, gyenge, erősebb, SOS és kikapcsol, valamint alul van egy picike hangszóró, amit ha itt a tetején nyomva tartjuk ezt a gombot, akkor igazából ez egy kutya piktogram van, tehát hogyha gondolom be vannak idomítva ezek a keresőkutyák erre a hangra, vagy jelre, és ezzel lehet jelt adni. Bekapcsolom. Nem tudom, hogy hallotok-e valamit, itt megjelent ez a kutyafej villog, és a mikrofon, oda tartom. Majd meglátom, hogy átmegye vagy nem. Mindenesetre egy ilyen nagyon alacsony és nagyon halk ilyen búgó hangot ad. Valószínű a kutyáknak jobb fülük van, mint nekem, úgyhogy ezt hallják. Na de nézzük meg a rádió részét. Van rajta egy rendes, hagyományos teleszkópos antenna, ami kihúzható. Ugye, ha ezt bekapcsoljuk, ilyen témában kell megajándékozni a akkor AM frekvencián. A téma, mert most eléggé felkapottak ezek, és annyira jókat találtam ugye, most. nem egy bonyolult kezelő szerkezete van. Már, hogy hang neki, föl, nagyon-nagyon jó zoknit találtam jó neki. hangú, Például a családban hangja van, hang le. Mondani, hogy amikor mondom, hogy most és itt pedig ugye már valahogy nem tudom miért. lehet tovább menni. Oké. Valamint át tudunk menni FM-re. Ott már azért szerintem értelmesebb lesz, ha nyomva tart. Na, tehát kikapcsolom, mert a YouTube felismeri a zenét, és onnantól kezdve letilt nekem itt mindent. Még egy érdekes dolog van, amit megmutatok, az pedig oldalt egy ilyen gumiborítás alatt látszik. Itt van egy kis kapcsoló, amivel a AA-s elem és a lítium akkumulátor között
válthatok, hogy éppen mit használok. Utána van egy USB bemenete, ez a micro USB, még a régebbi fajta. Utána van egy hagyományos USB kimenet, valamint van egy fülhallgatónak való 3,5-es jack ajzat. Tehát körülbelül erről van szó. Azért megmondom őszintén, hogy inkább elemmel vagy egy feltöltött akkumulátorral használnám, mert kipróbáltam, 1 percet elkezdtem így tekerni vele, hát nem egy nagy élmény. Na de mint lehetőség megvan. Tehát tölthető kábelról, tölthető tekerővel, van benne egy lítium akkumulátor, meg 6 darab nagy ceruzelemmel is működik. Vészhelyzeti rádió, vagy inkább kiránduló, túlélő, tök mindegy, minek hívjuk. Viszont ez az elemlámpa rész, ez tök okos szerintem. És végül egy nagyon fontos dolog, amiről nem esett eddig szó, viszont azt gondolom, hogy talán az egyik legfontosabb, főleg akkor, ha tél van. Ez pedig az, hogy a különböző szolgáltatóktól függetlenül az otthon melegét meg tudjuk teremteni. Tehát, ha nincs gáz, nem működik a gázkazán. Ha nincs villany, nem megy a keringetőszivattyú, a sima fatüzelésű kályháknál sem. Nem működik a villanyradiátor, tehát igazából semmi nem működik. Ezért nekem van egy kandallóm, amit én napi szinten használok, ebbe gyújtunk most be. Nem egy látványkandalló, hanem egy 12 kW-os, tehát jól be is fűti nekem a lakóteret. Én mindig felülről gyújtok be, tehát meg van rakva a fa, kemény fa, nagyon fontos száraz legyen. Itt van ez a kis begyújtós, és utána teszek rá apró fát. És mikor ez szépen elkezd leégni, akkor lentről lefelé begyújtja az egészet. Ugye miért fontos az, hogy felülről gyújtsunk be? Azért, mert bármi hihetetlen, a fából különböző éghető gázok és nem kis mennyiségben szabadulnak fel, ezek viszont fölfelé mennek. Ha alulról gyújtunk be, akkor ezeket a kéményen való kiáramlással együtt kiszívja a húzat. Viszont ha felülről gyújtunk be, akkor a hő miatt ez szépen itt a felső részben elég. Így működnek egyébként a faelgázosító kazánok is, leegyszerűsítve. Na, tehát begyújtunk. És akkor szépen elkezd begyulladni nekünk a fánk. Ilyenkor én kizárólag alulról adok neki levegőt, tehát szívja át az egész farakáson, fölülről csak egy minimálist, hogy itt a kandallónak az üvegét a leáramló levegő letisztítsa, tehát nem is az, hogy letisztítsa, hanem hogy ne legyen kormos. Tehát megvárjuk, míg begyullad. Aztán igazából mindenünk meg van oldva, ami egy hosszabb, rövidebb időre való infrastruktúra kiesés esetén szükséges. Köszönöm mindenkinek a figyelmet, remélem tudtam nektek valamiben segíteni. Sziasztok! Akik követik a csatornámat, azok bizonyára észrevették, hogy ez a videósorozat 3 részből áll. Témája blackout volt, milyen különböző kütyükkel, eszközökkel tudod megkönnyíteni az életedet egy ilyen szituáció esetén. Tehát keresd meg a többi részt is a csatornámon, amennyiben még nem láttad.